tässä vieressä kaverini huilailee ovat saapuneet Singaporeen. Mennään Four Seasonin vetää pikkunäppästä. Nyt on... Nyommenet kicsi! Gyerünk, fogd össze! Gyorsan, Gabi! Gyorsan! Hagyad! Egyáltalán szélre. Szekhács, szél. Gyorsan! Az alszőnyege szünet van éppen. Nem addig a közönsen is, amit a szünetben indul a lányban kezet, és ő ellenfelével szemben. Gyerünk Attila, hajrá magyarok! Hajrá! És a pénzfőnyege. Gyerünk, Gabi! Ügyesen! Mátyás Gábor is meg tudja őrizni előre. Gyerünk! Mozgassad, mozgass! Lánc meg! Mozgasd, Ati, mozgasd! Mozgassad! Mozgassad! Nem küldhetnek! Keményen! Ez az! Csak hátrálhat! Red passzív! Red passzív! Red passzív! Ez az! Gabi! Gyerünk, gyerünk! Csak biztosat, Attila! Gyerünk, próbáld összefogni! Csak biztosat, Attila! Csak biztosat! Összefogni! Gyerünk! Oldal, húzzad! Oldal, húzzad! Lánc meg lefelé! Nem csak van meg! Most végleg! Semmi! Semmi! Támasz ki! Támasz ki! Nincsek! Ati! Ati, go! Hold on a dog! Hold on a dog! Fogd bele! Eldöki magától is nem? Nem tényleg kapaszkodni a papról. On the medley, the match is finished. The winner is Gábor Mátyás Hungary. And red step got totally out. 1 point blue challenge won. On the medley, the rest match is 78 kg division in red from United Pro Wrestling, Nikolai Kichai, in blue from USA. Amerikai Egyesült Államok.
First, attention for red. Challenge 1. A challenge-nél elszólítani kell a magas vezetés, köznapi vezetés. Hagytál László ellen, gyere Laci! Egy perc a még átmerül az első menetből. On the mat, the winner is Nikolaj Kicák. On the mat, in the next match, 70 kg C division, red Serbia, Mila Baric, in blue, Finland, Mika Pyrkunen. Részvényegen pirosba Szerbiából Iván Marics. On mat, the winner is Lushan Yurbekov. Challenge division mat A. Axel start is in position. Let's roll to action, go back, 2 points.